Fiatalként mindenki találkozik a dohányzás problémájával. Én is találkoztam sajnos, és a tapasztalatom az volt, hogy igen, rosszul éreztem magam a társaságban, büdös maradt a ruhám, a kezem is, és ráadásul a sportolói tevékenységemet is korlátozta, úgyhogy én döntöttem, sportolok. Számomra különösen fontos, hogy nem dohányzom, ugyanis élsportoló vagyok. Stresszes időszakban én gyakran megyek el futni, ez sokkal egészségesebb módja a feszültség levezetésének. Próbáljátok ti is, sportoljatok! Idősebb koromban is szeretnék egészséges lenni, és fontos számomra a sport. Hidd el, sokkal menőbb lesz 60 évesen maratont futni, mint szó szerint kiköpni a tüdődet. Te mit gondolsz? Sportolj te is!